A múltkori adásunkhoz az egészség 40 felethez jött egy zseniális komment. Ezt mikor megláttam, tehát én fél nagyon jó röhögtem. volt, azt emlékszem, igen. Fél óráig röhögtem Max rajta. Klinger, megjegyeztem a nevét Igen. is. Napjaink 40 felett? Hát próbálom röviden. A házi orvos meglátogatása után a gyógyszertári kemény 10 000 kifizetését követően, ahol a savlekötőt meg a fájdalomcsillapítót váltottuk ki a sajgó derekunkra, Én ezt a annyira kocsiban átérzem. full, igen, azt mondja, ezután a kocsiban full hangerőn, mert a hallásunk sem a régi már, kemény gangstazenét hallgatva, zsarolásról, kurvákról, drogokról, meg bulikról, ablakot leengedve napszemcsiben, ugyanis a dioptriás otthon maradt véletlenül, Hát azt ne lássák, hogy így nézek. megérkezünk a boltba vásárolni. Először is a legfontosabbat, laktózmentes tejet, mert a rendestől már egy ideje fosunk.